Sziasztok, Petra vagyok, és ez a márciusi vlog videó az Easy Hungarian-nél. Ha szeretnétek elolvasni a videó szövegét, és szeretnétek a videóról beszélgetni, akkor gyertek az Easy Hungarian klubba, link a leírásban, és itt kattintsatok ide. Na, március van, a tavasz első hónapja, és tudom, hogy gyakran lehet arról olvasni és hallani, hogy a tavasz a legjobb és a legszebb évszak, mindenki nagyon várja a tavaszt a téli sötétség után, és tavasszal mindenki jókedvű, sok energiánk van, aktívak vagyunk, produktívak vagyunk, jobban megy a munka, és valóban igaz, hogy nagyon jó érzés, hogy vége a télnek, és egyre melegebbek a napok. Én nagyon szeretem, hogy minden nap hosszabbak a nappalok, minden nap egyre világosabb van, és persze várom a jó időt, amikor nem kell nagy kabátot, vagy téli kabátot hordani, de nekem mégsem a tavasz a kedvenc évszakom, hanem az ősz. Persze régen nyilván nem szerettem az őszt, amikor iskolába jártam, mert mindig akkor kezdődött a suli, de most nagyon szeretem az őszt, mert nincs túl meleg, mint nyáron, de elég meleg van. És az őszi meleg az olyan puha meleg. Melegek az épületek, a fák, mindenben ott van a nyári napsütés, a nyári meleg, és ősszel ezeket még lehet érezni. Amikor tavasszal meleg van, márciusban vagy áprilisban, a tavasz első felében, akkor gyakran csak akkor van meleg, ha süt a nap, de ha nem a napon vagy, hanem az árnyékban, akkor nagyon hideg lehet még. Még lehet érezni a sötétben, a sötétből még jön a téli hideg. Úgyhogy azt hiszem, azért szeretem az őszt, mert az őszi meleg nekem kellemesebb, mint a tavaszi meleg. A tavaszi időjárással az is a problémám, hogy itt Magyarországon mostanában nagyon kiszámíthatatlan. A kiszámíthatatlan azt jelenti, hogy soha nem lehet tudni előre, hogy milyen idő lesz. És például most, ebben az évben, februárban egy hétig 20 fok volt, 18-20 fok volt, és utána újra 4 fok volt, sőt, reggel -5, -7. És amikor már 18 fok van egy hétig, akkor utána nagyon rosszul esik, ha újra jön a rossz idő. És gyakran nem csak hetente vagy naponta változik sokat az időjárás, hanem egy napon belül is. Tehát van olyan, amikor egy nap alatt van 2 vagy 3 évszak. Például reggel 0 fok van, mint télen, délután 16 fok van, mint tavasszal, és késő délután, vagy este 7 fok és eső, mint novemberben. Általában április második felében, vagy május elején már stabilan jó idő van, és ezt nagyon szeretem, mert nem kell cipőben lenni. Utálok cipőt és zoknit hordani. Csak szandálban szeretnék lenni egész életemben, és azt mindig nagyon várom, amikor végre lehet szandálban lenni. Igen, és a másik dolog, hogy májusban már le lehet ülni a földre kint, mert itt Magyarországon azt mondjuk mindig a gyerekeknek, hogy ha van R betű a hónap nevében, akkor nem szabad a földre ülni. Ugye hol van R betű? Szeptember, október, november, december,
január, február, március, április, és 4 hónap nevében nincs R. Május, június, július, augusztus. Ebben a 4 hónapban leszabad ülni a földre kint, a többi hónapban nem. Na, és ezért is tök jó a május, mert stabilan jó idő van általában, és lehet szandálban lenni, és le lehet ülni a földre. A szandál mellett egy másik ok, amiért jó a tavasz, hogy több energiánk van. Például magyarul tanulni. Ha neked is több energiád van, és szeretnél segítséget a mindennapi tanuláshoz, akkor gyere az Easy Hungarian klubba, ahol nem csak extra videókat kapsz, vannak ilyen mini videós leckék minden hónapban, és csoportos Zoom találkozót, hanem minden nap küldök egy kicsi-kicsi feladatot, kérdést, így minden nap tudsz tanulni magyarul. Link a leírásban, vagy kattints ide. Na, szóval a szandál mellett és a magyar tanulás mellett a másik ok, amiért jó a tavasz, hogy nyílnak a virágok. Nyílnak a virágok, jó illat van a levegőben, és a tél után újra vannak színek. És most újra esik az eső. Egész nap. Tavasszal nyílik a sárga nárcisz, virágzik a lila vagy rózsaszín jászint, később virágoznak a tulipánok, és ezek a tavaszi virágok nagyon jellemzőek, nagyon tipikusak a magyar kertekben, és nem csak a kertekben, mert a boltokban is lehet venni ilyen kicsi pohárban jászcintot, vagy nárciszt, és akkor otthon a konyhában is lehet jászcintunk, vagy nárciszunk. Tulipánt szerintem nem szoktak a lakásban tartani, de a kertekben tényleg nagyon sokszor lehet látni. A mi kertünkben is vannak tulipánok, később lesznek, és ezek eredeti török tulipánok, mert akkor vettük ezeket, amikor Isztambulban voltunk, és Isztambulban van egy nagy-nagy piac, gondolom, hogy több piac is van. Mi voltunk egy nagy-nagy bazárban, egy nagy piacon, és ott rengeteg tulipán hagymát lehetett venni. Dobozokban voltak ezek a hagymák, és minden dobozra ráírták, hogy milyen színűek. És nagyon sokféle színű tulipán volt. Sok ideig válogattunk, milyet vegyünk, és vettünk pirosat, sárgát, talán lilát is, bordót, fehéret, mindenféle tulipánt vettünk, és hazahoztuk Magyarországra. Nem vagyok benne biztos, hogy ez legális, vagy nem. Szerintem nem lehet élő növényeket vinni egyik országból a másikba. Nem tudom. Na, tehát hazahoztuk a tulipánokat, tulipánhagymákat, elültettük a földbe, itt a kertben, és vártuk, hogy milyen szép, színes lesz. Na, hát elmondom, hogy csak fehér tulipánunk van a kertben, mindegyik fehér színű volt. És ráírták a dobozra, hogy sárga, piros, rózsaszín, stb., és mindegyik fehér. De nagyon szépek, persze csak fehérek. A mi kertünk egyébként elég kicsi, most már elég jól esik az eső. Szóval a mi kertünk elég kicsi, de szerintem ez pont elég. És bevallom, hogy én nem nagyon szeretek kertészkedni. Azt hiszem, hogy nem vagyok elég türelmes, ez az egyik ok. És a másik dolog, hogy nem nagyon van sikerélményem, mert például elfelejtem meglocsolni, vizet adni, elfelejtem meglocsolni a növényeket, és akkor meghalnak, és akkor nagyon szomorú vagyok mindig, és ez rossz érzés. Úgyhogy inkább nem nagyon kertészkedek. Szerencsére a férjem szeret kertészkedni, úgyhogy nagyon szép a kertünk, nagyon zöld,
és szeretek itt a kertben ülni, és ha jó az idő, akkor a teraszon szoktam dolgozni. Most is a kertben vagyok, itt csinálom a videót az esőben. Úgyhogy nagyon szeretem a kertet használni, de nem szeretek dolgozni benne. Egy dolog az én feladatom a kertben, és ez a fűszerkert. Fűszereket szoktam termeszteni, koriandert, oregánót, bazsalikomot, kakukkfüvet, petrezselymet néha, és a fűszerek mellett mindig van rukkola is a kertben, mert imádom a friss rukkolát, és azért, mert a rukkolával mindig sikerélményem van. Elvetem, várok 2 hetet vagy 3 hetet, nem tudom, és akkor kész, ott vannak a rukkola levelek, és lehet enni. És a rukkola íze elég erős, ezért nem szeretik az állatok. Tehát például a csiga nem eszi meg a rukkolát, és ez nagyon jó, mert akkor én tudom megenni. Megpróbáltam más salátát is termelni, más fajta salátát, de a csigák mindig megették. Ebben az évben még nem kezdtem el a kertet csinálni, de az idén is szeretnék rukkolát, az biztos, és koriandert. A koriander nagyon fontos, mert elég sok mexikói és ázsiai ételt is csinálok, és itt Kecskeméten nehéz friss koriandert venni, úgyhogy a kertben mindig van korianderem. Konyhakertünk nincs, mert elég kicsi ez a kert, és nincs hely sárgarépát, vagy paradicsomot, vagy paprikát termeszteni. Bár a férjem mindig vesz 1-2 paradicsom növényt, és akkor nyáron van egy kis saját paradicsomunk. És nektek van kertetek? Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mik a tipikus virágok, vagy tipikus növények nálatok a ti kertetekben. Van-e tulipán, mindenféle színű? Van-e konyhakert? És ha igen, ott milyen növények vannak? Írjatok kommentet, és ne felejtsétek el, hogy áprilisban is lesz vlog videó itt az Easy Hungarian-nél, és jó tanulást kívánok, sziasztok!